Ha március, akkor minden magyar az 1848-as forradalom hőseire emlékezik, ha október, akkor pedig az 56-osokra. 20. századi forradalmunk és szabadságharcunk 60. évfordulójának méltó megünneplésére emlékbizottság alakult. 2016-ot pedig emlékévvé nyilvánították. Ebbe a nagyszabású eseménysorozatba hogyan kapcsolódik be a New York-i főkonzulátus és az ottani magyarság? Erről beszélgetünk a továbbiakban. Tisztelettel köszöntöm Kumin Ferenc New York-i főkonzult. No hát, hogy is kapcsolódnak ebbe? Jó napot kívánok! Nagyon sokan szeretnének komoly rendezvényeket készíteni a magyar szervezetek közül is. Próbálnak pályázni azokra a forrásokra, amelyeket éppen az Emlékbizottság most rendelkezésre bocsát. Én azért is vagyok itt Budapesten, mert erről egy eligazítást is hallottam, meghallgattam a nagyköveti értekezleten. Most viszem New Yorkba vissza az információkat, próbálom segíteni az ottani magyarokat, hogy a programjaikhoz megkapják a magyar támogatást is. De ami talán a legfontosabb, egy emlékmű készül, az előkészületek azok teljesen sínre kerültek, megvan a forrás is hozzá, ezt az ottani magyarok saját magánadományaikból összegyűjtötték. Mi is beszámoltunk, ez az a készülő emlékmű, amelyet tavaly már adományok alapján elkezdtek. Talán ahhoz képest, amiről önök beszámoltak, egy olyan jó hírrel tudok szolgálni, vagy további fejleménye, hogy az első átutalást azt meg is tette az ottani bizottság a város felé, az első igen jelentős összegű kifizetést, tehát gyakorlatilag most már semmi akadály, hogy a munkálatok elkezdődjenek. Én nekem nagyon komoly reményeim vannak, hogy tényleg a 60. évfordulóra egy emlékműavatással is tudjuk ezt a különleges ünnepet még emlékezetesebbé tenni New Yorkban. Terveznek-e valamilyen programot? Gondolok itt arra, hogy például az Arany János Magyar Iskola, a New York-i Magyarházban működő, például élő szemtanúkat próbálnak megkeresni, az évkönyvükbe bevenni, hogy a konzulátus mit tud még az élő szemtanúk kapcsán esetlegesen? Hát egyrészt a feladatunk az, hogy a maga teljességében megismerjük az összes még velünk lévő forradalmát. Nagyon sokan kerültek New Yorkba és New York környékére. Sokukról tudunk, ismerjük őket, sok közös dolgunk van, de szeretnénk mindenkiről tudomást szerezni, és szeretnénk azt is, hogyha Budapest is mindenkiről tudomást szerezne, ha szükséges, esetleg az elismerésükről is gondoskodna. Nagyon sokan kaptak már magyar állami kitüntetést azok közül, akik részt vettek a forradalomban, de könnyen lehet, hogy még az elkövetkező hónapokban találunk olyan személyeket, akiket esetleg nem ismertünk el, akkor ennek az ideje is most fog eljönni, és ez is ugyanúgy emelheti az ünnepség fényét, mint akár az emlékmű, vagy akár egy szép megemlékezés. Egy kicsit eltérve most az ünnepség sorozatból, a chicagói főkonzulátus októberi újranyitása óta mennyiben változott az önök munkaterülete? Hát ez értelemszerűen beszűkült, bár azért kis területről még most sem beszélnék. 10 állama az Egyesült Államoknak tartozik most a mi konzuli kerületünkben. Nyilván egy óriási fejlemény, hogy a középnyugatnak, Chicago környékének, Ohio-nak, ugye Cleveland, mint egy fontos magyar központ, most van egy sokkal közelebbi, hozzájuk sokkal közelebb működő főkonzulátusa, és ezzel kifejezi tulajdonképpen Magyarország azt a fajta gondoskodást és figyelmet, amit az amerikai magyarság felé egyébként is próbál gyakorolni. Ez azt jelenti, hogy a figyelmünk az jobban tud a saját területünkön lévő magyar közösségekre koncentrálódni, ennek már érezzük a hatását természetesen, és azt remélem, hogy a középnyugaton élő magyarok is érzik már a chicagói kollégáim, kiváló kollégáim munkájának a hatását. És ha már azzal kezdtem, hogy március van, akkor nyilván önök is készülődnek a március 15-i ünnepségekre. Hogyan? Ilyenkor alaposan végig kell gondolnunk, hogy ki hova megy, hiszen egyszerre a konzuli kerületben nagyon sok magyar központba hívnak minket, kicsit számot is vetünk, hogy hol jártunk már régebben, próbáljuk a kollégák között is elosztani a helyeket. Én megyek New Jerseybe is, ott a legjelentősebb magyar központban, New Brunswickba fogok együtt ünnepelni az ottani magyarsággal, de természetesen New York városában is ilyenkor sorra kerülnek a megemlékezések, a Kossuth szobor elmaradhatatlan megkosztúzása, azt hiszem, hogy a csúcsa ezeknek az ünnepségeknek egy nagyon szép és megható rendezvény, ott kell lennünk minden alkalommal. Most utoljára leszünk úgy ott, hogy még nincsen 56-os emlékmű, őszre ott a Kossuth szobor szomszédságában már ott lesz minden bizonnyal az a bizonyos 56-os emlékmű is. Remélem az ünnepségről mi is tudunk majd tudósítani. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen én is. És most folytassuk Dél-Amerikát.